Sziasztok! 5 film, amit a közelmúltban láttam. Megölni. Hát, úgymond feltaláló nő találja föl, de ez olyan, hogy fejleszti saját magát, hihetetlen ütemben, és utána feltaláló lányának a mindenje lesz, és szép lassan elkezd az egész film horrorrá válni. Nem jó film egyébként. Itt most belekonton, hogy hova fejlődik az emberiség, de nem feltétlenül a legjobb irányban. De volt az a érdekes számítógépes játék is, a Detroit, ami úgy angyóitok, akik azokat beprogramozták előre, nem úgy fejlesztették, hogy tudják saját magukat is fejleszteni, és mégis arról szól a játék, hogy ugye szép lassan fellázadnak. Utolsó éjszaka a Sohóban. Talán a legnehezebb film, amit valaha is láttam. Tehát annyi mindenre van benne utalás és ellenutalás, hogy tényleg, hogy valójában kit ölhettek meg benne, ki tűnt el egyáltalán. Hát nyilván sok mindenre találtam választ kb. A film feléjük, de utána fokozatosan egyre nehezebben látom át. Hát mondjuk, ennek a filmnek kifejezetten ez a szándéka. Jó, tetszhet valakinek a 60-as évek hangulata, a zenéi, vizuális megoldásai miatt, hogy szerintem ezt a filmet nem sokan értették szerintem, akik látták, még úgy nagyjából sem. Ez is egy érdekesebb film egyébként, hogy a koronavírus mutatja be igazából, hogy milyen nehéz dolguk volt az ápolóknak, a betegeknek. Tényleg, hogy létszám hiányban voltak. És ez úgy egyébként nem is magyar film, tehát máshol az egy jobb az egészségügyi ellátás, mint mondjuk itthon. Elő volt is a szavazás kb. 16-18 éve, orvosi viziti, ami ellen szavaztunk, legtöbben persze a második és 12. kerületben, ebben nem menjünk bele jobban. Jó film, barbár. Ez is egy jó film egyébként, hogy elég jól bemutatja úgy általában az emberek kapzsiságát, szívtelenségét, felszínességét. Aki szeret az ilyen misztikus horrorfilmek, abszolút ajánlom egyébként. Tehát egy ilyen filmben nem elsősorban a logikátlanságot kell keresni, mert egyszerűen sokat jobb a mondani valójuk, én úgy gondolom. Illény. Ez a misztikus killeres műfajnak könnyebb filmje még igazából, hogy elég érthetően elmondja a mondani valóját. Egész jó film egyébként. Akkor ennyi előre. Sziasztok!